16 éven aluliak számára nem ajánlott. Hello, young lady. Osztály, vigyázz! Az osztály létszáma gyökérték alatt zárójelben x+3 faktorálisan. Ahogy nézem, nem hiányzik senki. Leülni! Na gyerekek, ma jó kedvem van, mert a portás megdicsérte a lökhárítóm. Nice. Szóval, aki önként kijön a tábla elé felállni, az kaphat sütit. Tanárnő, én ki akarok menni. Na akkor gyere, Árpika. Hadd halljam a felelést. Na akkor, Árpika, kérlek mesélj akkor nekem a... Cookie! Mit csinálsz? Fucking. Mit képzelsz fiatalul? Mit csinálsz? Le se zajlott a felelésed! De azt mondtad, ha kijövök felelni, akkor kapok sütit. Csodálkoznék, ha téged is ilyen hozzáállással Szibériába deportálnának. Na, ha már ennyire szereplés vágyad van, és ekkora pofád van, kölyök, akkor tőled is meghallgatnék egy feleletet az 1929-es tőzsdei összeomlásról. Vagy csendben maradsz. Én is így gondoltam. Te meg vagy felelsz, vagy vehetsz vissza a helyedre süti nélkül. Hát, nem tudom a tananyagot, de kéne a süti. A drágaság. A drágaság az enyém. Franci néni, én is kérek sütit. Én eleve többre vittem már most felelés nélkül, mint az itt lévők többsége. Olyan játékfejlesztést ettől itt csak na. Mi a fasz? Ez egy nagyszerű kérdés, de nem fizetnek nekem annyit, hogy a biosztanáratok is legyek. Szóval kérdezd meg a biosztanárt. Te pedig megnyugodhatnál már.
Mindig csak a játék fejlesztősdit hozott fel, de mindig csak 2-esre vagy képes felelni. Hát, ez nem is igaz. Egyébként, hogyha már van diplomám, mi a f***t keresek itt? Mi a fasz? Pénisz! You're goddamn right. Hé! Még nincs vége az órának. Te meg ne fejleszd a hülye játékod az órán! Hát, tanárnő, kicsengettek. Ráadásul ez érdekesebb is, mint az óra. Nem érdekel. Csengő nekem szól, nem nektek. Amúgy is, itt diktatúra van. Szóval mind itt maradtok addig, amíg valaki le nem tud felelni az élettörténetemből. Kiegészítve egy frissen készült portréval, énekbe foglalva az életem főbb eseményeit, plusz házi feladat versben petíciót kezdeményezni az iskolaszék felé, hogy én legyek a kerületi tantestület egyedüli vezetője. Szeretem a gyerekek szenvedésének a hangját kora reggel. Ja, és mielőtt elfelejtem, mivel diktatúra van, kicsit itt sem kaptak.